Vörösmarty Rádió. A város hangja. Már látható is. Sok szeretettel és tisztelettel köszöntöm az Aranymetszés című műsor látogatóit. Köszönjük szépen, hogy velünk vannak, hallgassanak bennünket az FM 99.2-n, vagy a Vörösmarty Rádió internetes elérhetőségein, illetve nézzék meg beszélgetéseinket a Vörösmarty Rádió YouTube csatornáján, vagy akár az Aranymetszés YouTube csatornáján, ahol érdemes egyébként regisztrálni és lájkolni is bennünket. Sokkal könnyebb lesz nyomon követni a további műsorokat. Eddig is nagy siker volt mindig az aranymetszés, és azt nagyon szépen köszönjük, hogy ennyien vannak velünk, de azt hiszem, hogy az a beszélgetés, amire most készülünk, legalábbis nekem nagyon a szívem csücske. Nagyon-nagyon izgatottan vártam a mai műsort, ugyanis témánk a hold különböző állása és hatásai természetesen. A stúdióban nagy szeretettel köszöntöm most is a két szakértőt, ami tudósainkat, dr. Hauber Emőke kineziológus, természetgyógyász, a Komplementer Egészségközpont alapítóját, a vaniliatango.hu oldal szerkesztőjét. Köszöntelek szeretettel. Szerbusz Csilla, üdvözlöm a nézőket, hallgatókat. És ugyanilyen szeretettel köszöntöm Bódai Ádám agrármérnököt, kutató feltalálót, a mikrobiom szakértőjét, a Herbaferm cseppek megalkotóját és azóta is fejlesztőjét. Köszönöm, hogy itt vagy. Én is köszönöm, és üdvözlök mindenkit. Azért is érdekelt engem nagyon ez a hold téma, mert sokáig úgy voltam vele, hogy na jó, hát hagyjuk, a holdot teszi a kis dolgát, hízik, fogy, tele van, éppen kifli formájú, és miért kell nekünk ezt mindig ennyire komolyan venni. Aztán egyszer csak elkezdtem jobban odafigyelni, és elkezdtem észrevenni, hogy az állatok tényleg, minthogyha a viselkedésükben mutatnák, hogy tehát kicsit idegesebb volt, nyugtalanabb volt, nem nagyon akart éjszaka aludni, kimentem megnézni, tele hold volt. És ezt többször megfigyeltem. Aztán észrevettem magamon is, hogy ha tele hold van, máshogy alszom. És aztán rá kellett jönnöm, hogy ezzel a holddal csak van valamit. Valamilyen hatással van ránk. Jó, sejtem? Hát több ezer évvel ezelőtt Egyiptomtól Mezopotámiáig, tehát a nagy kultúrák, vagy adott esetben Indiában 6000 évvel ezelőtt, és Kínában is, felfigyeltek arra, hogy óriási jelentősége van az egész bolygóra és a működésére, tehát a növények, állatok, az emberek viselkedésére, a hold különböző fázisainak. És ez egy olyan összehangoltságot feltételez, ami ugye így is került sor ugye a bontásokra, hogy mindig a különböző holdfázisokban más-más mechanizmusok vannak az embernek a fizikai testébe, és ehhez mindig hozzáhangolja magát. Ugye a nőknél különösen érdekes ez a menstruációs ciklus tekintetében, mert az is mutat ezzel egy szinkronicitást. Igazából Ádám arra, most, hogy így beleásta magát még jobban ebbe a témába, nagyon meglepő struktúrákra ébredt rá. Igazából én azt gondolom, hogy ezeket szeretnénk ma így bemutatni egyesével, hogy a tudomány hol tart most ebben, mert ugye vannak ilyen egyszerű analógiák, hogy tele holdkor érzékenyebbek vagyunk, vagy nem olyan jó mondjuk egy műtétet olyan időpontra ütemezni, de ennél sokkal mélyebb összefüggései vannak a hold hatásának. Nyilván annyira mélyen nem tudunk belemenni, de engem az is foglalkoztatott, hogy nem is látom a holdat. Fogalmam nincs, hogy milyen hold van odakint. Mégis van rám hatással. Ezt hogy csinálja? Azért a holdról érdemes annyit tudni, hogy kevés olyan bolygón van, amihez ilyen közel, ennyire nagyméretű hold kering. És kevés olyan bolygó van, ahol cseppfolyós állapotban van víz, ilyen mennyiségben, mint a Földön. És ez a kettő dolog, ez úgy néz ki, hogy ez az élet létrejöttének az alapfeltétele volt. Tehát, hogy a hold nélkül lehet, hogy nem lenne a Földön élet. Ez egy borzasztó érdekes dolog, mert ha belegondoltok, akkor a hold gravitációs ereje, a hold és a nap közös gravitációs mezője az, ami a víztereket a Föld nevű bolygón elkezdi mozgatni. Ennek köszönhetjük az árapály jelenséget, de az árapály jelenséget egyébként az olvadt kő burkon lévő szárazföldjeink is követik. Tehát a holdnak van hatása, nem sokkal, de mozgatják a szilárdnak tűnő földkérget is alattunk. Ezek a hatalmas égitestek, és nem mindegy, hogy ugye itt gravitációról van szó, és van egy Föld nevű bolygó, ami ugye a mi Föld központú világképünkben onnan kell nézni mindent, és ha teli holdat látunk, akkor azt kell tudnunk, hogy a holdat teljes egészében megvilágítja a nap. Mi abból a szögből látjuk, tehát a Föld, az a hold és a nap között van.
új hold idején a nap, a hold, és utána következik a Föld. És ennek a 3 planétának, illetve csillagnak és 2 bolygónak, illetve holdnak a gravitációs ereje összeadódik. És amikor pedig ez a nyugvó hold, vagy ez a milyen telítő hold, Vagy telihold, vagy fogyóhold, vagy növőhold van, tehát amikor félig látszik a hold, tipikusan, akkor pont mellettünk van. Amikor mellettünk van a hold, tehát a félhold időszakokban, tehát akár éppen csökken, fogy éppen, vagy éppen telítődik, teljesen mindegy, hogy melyik fázisban vagyunk, akkor nagyon alacsony az árapály. Amikor a hold a Földdel egy vonalban van, és a nappal egy vonalban van, akkor meg nagyon magasak ezek az árapály jelenségek, és ez az egész emberi életre, illetve az egész biológiai élet kialakulására óriási hatással volt, mert létrehozta azokat a körülményeket, ahol ciklikus változások voltak. És a ciklikus változások kellettek ahhoz, hogy energiával lássanak el olyan mikrorendszereket, amiket mondjuk sejtnek, vagy sejtkezdeménynek ismerünk a biológiában. Tehát jelenti azt, hogy valamiféle energiák érintenek bennünket. Tehát amit ezek a bolygók mozgása és alakulása alkot energia, az van ránk hatással? Hát ez egy olyan mérhetetlenül hatalmas energia, ami nélkül, ahogy Ádám mondja, az egész Föld, vagy az egész teremtés történet, mitosz nem létezne. Ugye a görög-római mitológiában is istennőket is rendeltek hozzá ezekhez a fázisokhoz, sőt Egyiptomban ugye Tot, tehát a bölcsesség istene, és az időszámítás, tehát Honszú volt hozzá rendelve pont amiatt, hogy olyan óriási hatással bír az egész galaxis működésére, amit ők abból ismertek egyébként meglehetősen jól, mert a csillagászatban eléggé jártasak voltak, úgyhogy ennek utána is lehet nézni, hogy milyen kiváló csillagvizsgálókat építettek, aminek a megfigyelések alapján különböző szertartásokat is lebonyolítottak, aminek az volt a lényege, hogyha bőséget akartak előidézni, vagy éppen mondjuk meg akartak kódolni az istenek előtt, akkor azokat is ilyen holdünnepekre próbálták meg ráhangolni, mert ettől remélték a termékenységet, az egészséget, tehát mondjuk az, hogy lesz gabona, vagy tudnak majd mit enni, tehát hogy elkerüljék mondjuk az asszályos időket, és vagy adott esetben felajánlottak egy áldozatot, hogy megnyerjenek egy háborút. Tehát ez annyira a mindennapoknak a része volt. Ugye az istennők is emblematikusak, mert Artemis, aki egy ilyen fiatal szűz istennő, és azt a minőséget viszi, vagy ott van például Déméter, aki ez az anyaság, tehát a kiteljesedés, ugye ő az, aki igazából ezt a teli holdat fogja képviselni, és ott van mondjuk a fekete vagy sötét Lilith, aki az új holdnak a analógiája, amikor nincs fény, mert ugye amikor új hold van, vagy azért hívják sötét holdnak, hogy elfogy a fény, és az nagyon jól támogatja, hogy magunkba tudjunk fordulni, hogy visszavonjuk az energiánkat a külvilágból, tehát kiválóan lehet ezt a napot mondjuk meditációra használni, olyan visszavonulásra, amiben el tudunk gondolkozni, hogy milyen magokat akarunk mondjuk elültetni. És ilyen értelemben megfigyelték, hogy a nagyobb civilizációkban úgy gondolkoztak erről, hogy az új hold lenne a menstruációs ciklus időszaka, mert olyankor bevonulnak a sötétbe a nők, ugye, ahol a nők egy csoportot alkotnak szorosan, ott összehangolódik a menstruációjuk. Erre sok kutatás volt, hogy egy munkahelyen is képes ugye ez megtörténni. De ennek ez az előzménye, és a sejtszinten ott él bennünk, hogy visszahúzódunk, és ebbe a sötétségbe szó szerint egy éjszaka alatt elengedjük azt a vért, visszaadjuk a Földnek, és utána ki tudunk menni, és újra jelen tudunk lenni a teremtésbe, és maga igazából a telehold lenne az az időpont, amikor meg kellene fogadnia mondjuk az utódnak, tehát az lenne az ovuláció, és akkor nyilván van egy felépítő szakasz, meg van egy úgymond lebontó, vagy hát leválasztó szakasz. Érdekes, mert a kutatások pont nem ezt igazolták. Hát én konkrétan
kétségbe voltam esve, amikor fölkészültem, mert hogy mindent és mindennek az ellenkezőjére találtam cikkeket. Tehát így, ahogy a tradíciók indokolják, vagy mondják ezeket, és a női ciklusnak a nagyon, nagyon hold hónaphoz hasonló mérete miatt ez egészen elképesztően. Tehát azt már a tudomány az olyan szempontból megegyezik, hogy valójában a női ciklus az a hold fázisai, vagy a hold hónaphoz igazodik. De az, hogy mikor van a menstruáció, hogy teli holdkor vagy új holdkor, ezt így is úgy is be lehet bizonyítani. És találtak olyan kutatók olyan populációt, ahol megállapították, hogy teli holdra szinkronizálódik a menstruáció, és ez azért jó, mert éjszaka fény nélküli időszakban van az ovuláció, tehát 2 héttel később, és akkor nagyobb hatékonysággal tud szaporodni az emberi faj, és ennek jobb a túlélési esélye, és igazolták azt, hogy ez akár 24%-ban igaz is, vagy 25-ben. Akkor erre úgy gondolom, hogy én, mint szkeptikus kutató azt mondtam, hogy ez a 25%-os bizonyosság, ez nem akkora volumenű, hogy úgy érdemes legyen fölfigyelni rá, de az első kérdésedre visszatérve, orbitális szerepe van ennek az energiának, de nagyon kicsi a jelenlegi fizikai tudásunkkal mérhető mértéke. Tehát ezért van egy ilyen, hát ez az egész babona hozzáállás. És amikor ennek elkezdesz utána nézni, hogy mi is történik a hold hatására a Földön. Tehát először is létrehozza az életet, másodszor létrehozza az árapály jelenségét, az árapály jelensége pedig megmozgatja a nagy víztereket. A megmozgatott vízterek tudnak keveredni, ez létre tud hozni esőket. Tehát, hogy egy csomó olyan dologgal van ez összefüggésben, amit tehát más nem is tud. Mossa a partot, ha mossa a partot, ásványi anyagot juttat be, tehát nem egy állandó összetételű az óceán, hanem mindig ezeknek a mozgásoknak a hatására van egy ilyen keveredése, öblítése, nem alakulni ki különböző zónák, nincsen statikus állapot. És ugye az életnek az alapfeltétele az a mozgás, és ezt a mozgást folyamatosan csinálja. Árapály mozgását. És azt szoktuk mondani, hogy nincsen semmilyen hatása a hold gravitációs erejének azokra a folyadékterekre, mint például a testünk vagy a szervezetünk. Viszont arra találtam kutatást, hogy mekkora mértékben nő meg a sejtmag teli hold idején. Milyen módon nyílnak ki a kromoszómák, és lesznek alkalmasak arra, hogy változzanak teli holdkor. Milyen módon nő a keringés az embernél. Milyen módon nő a keringés az állatoknál, milyen módon viselkednek máshogy a baktériumok teli holdkor. Ezekre van kutatási anyag. És utána mondjuk úgy, hogy az emberi ilyen, hát szóval a tudományos szakirodalom, muszáj mást is elmondanom. Tehát azonosították azt, hogy például a hangyák a hold fényén tájékozódnak, és azt is, hogy ez a Föld elektromágneses sugaraival van összhangban. És ennek a módszeret borzasztó izgalmas, ha valakit érdekel, elmondom. De azt is azonosították, hogy a vérnyomás az megemelkedik teli holdkor. Azt is azonosították, hogy az alvás minőségünk jelentősen és számottevően megváltozik teli hold és sötét holdkor, és ez mérhető tulajdonságukban. A hormonrendszerünk megváltozik. Ezeknek vannak származtatott tünetei, vagy hát ebből következnek bizonyos egészségügyi kondíciók. Majd utána készítettek olyan tudományosan alapos kísérleteket, amikor műtéteket végeztek el teli holdkor, meg nem teli holdkor, és megállapították, hogy semmi különbség nincsen, az egész egy badarság és babonaság. Akkor azt mondták, hogy a haj szempontjából, a köröm szempontjából, hogy nem igaz, nem teljesen mindegy, hogy mikor vágjuk a körmöt, teljesen mindegy, mikor vágjuk a hajat, mert az egész csak badarság és babona, és a korszerű szerek azok sokkal többet jelentenek, mint és az emberi agytevékenységre sincsen egyébként hatása. Majd lesz műsorunk szerintem a frontokról, a front érzékenységről, ahol olyan nüansznyi változásokat is megérez az ember egészsége, hogy az elképesztő. Tehát bizonyítottuk azt, és ilyen szinten, hogy az erdészek azok precízen tudják, hogy az új holdkor vágott fák nedvesség és tápanyag koncentrációja alacsonyabb, tehát tartósabb lesz. Tehát nem mindegy, hogy mikor vágsz fát. A herbalista, mint én, tudom, hogy vannak gyógynövények, sőt a gyógynövények jelentős részét azt azért kell teli holdkor szedni, mert a nedvkeringése és a tápanyag tartalma ilyenkor feldúsul. Föld alatti részeket vágjuk általában új holdkor, föld fölötti részeket vágjuk általában a teli holdkor, mert ugye a növényeknek az életét rettenetesen meghatározza a hold fázisok minősége.
És ilyenek vannak, hogy a vágóhidakon megfigyelték azt, hogy az állatok nyugodtabbak újholdkor, illetve fogyóholdkor, illetve tehát telítődő és fogyóholdkor, és a nyugtalan állatok vágása az egy rosszabb húsminőséget eredményez, mert a stressz faktor magasabb, és a magasabb stressz faktor miatt egy úgynevezett világos, puha és vizenyős húst fog adni, mert ez a stresszhormonok kiengedésének a hatására elromlik a húsminőség. Tehát ha a vágóhidak tudják, az erdészek tudják, a herbalisták tudják, a régi kertészek tudták, melyiket mikor kell vetni, milyen magot mikor kell elvetni. A gyökérzöldséget például azt nem akkor vetjük, mint amikor a leveles zöldségeket, a holdfázisok szerint. A borbélyok tudták, a fodrászok tudták, mindenki tudta, a modern tudomány bebizonyítja, hogy ez nem igaz, ez nem így van, ez teljes hülyeség, és nincs ilyen 6-8 ezer évnyi mindenféle mikroszkópmentes tapasztalat igazolja, és én azért mondtam, vagy írtam nektek a levélben, amikor készültünk erre, hogy tanácstalan vagyok, mert 120 oldalnál tartottam, amit összeraktam erről, és még mindig csak ezt az elképesztő tudományos csőlátást láttam, és most bocsánatot kérek mindenkitől, aki ebben a tudományos csőlátásban van, de valahol azért ki kell mondani, hogy a tapasztalatok sokat számítanak mindenképpen, akárhogy is nézzük. Mint mondtam, én is szkeptikus voltam ezzel a témával kapcsolatban egy ideig, még aztán észre nem vettem, hogy nem lehet. Mert hogy a jelenség adott, és ez mai napig adott, tehát ha rosszul alszom, akkor biztos vagyok benne, hogy meg se kell nézni, biztos teli hold van, de ha megnézem, bebizonyosodik, tehát ez ugye egyértelmű, benne van a pakliba, és hát mindenképpen van egy spirituális hatás és háttér. Hát én azt gondolom, hogy a hold tehát hogy minden élőlényre, hogy Ádám elmondta, ugye hatással van. Nagyon misztikus is, rengeteg balladát írtak róla, nagyon sok költeményt, rengeteg festőt, meg ihletet, pontosan azért, mert hogy ez a nagyon mély, tiszta női struktúrának, és az abba való, a sötétségben a világosság, tehát ez a yin a yangba, a yang a yinbe, tehát egyfajta reprodukciója ilyen értelemben. Ahogy Ádám mondta, nem tudunk attól sem mondjuk elvonatkoztatni, hogy azt már valóban az ősi kultúrák is megfigyelték, hogy a növények, amelyeket különböző fázisban érlelünk meg, azok máshogy hatnak a mi szervezetünkre. Tehát nem mindegy, hogy melyik időszakában, mondjuk a fogyóhold idején milyen növényeket fogunk fogyasztani, mondjuk növőhold idején melyikből akarunk majd többet, mert ezzel képesek vagyunk egyébként összehangolni magunkat, vagy bizonyos hatásokat fokozni, vagy bizonyos hatásokat tompítani. Éppen ezért, amikor valaki így szeretne egy kicsit ebben tudatos lenni, akkor az egyes pont, hogy szerintem, hogy kell venni egy holdnaptárt. Vannak olyan gyógynövénykönyvek, ahol kimondottan föl van tüntetve, hogy mikor szedjük le, mikor ültetjük, hogyan gondozzuk, mikor érdemes begyűjteni. És hogyha azt szeretnénk, hogy mondjuk egy kicsit energikusabbak legyünk, ahogy mondjuk vegyük akkor ezt a példát, hogy telehold idején mindenki rosszabbul alszik. Ezért meg fog változni a melatonin szintézis, tehát a melatonin és a kortizol arány. Ilyenkor érdemes akkor valamilyen nyugtató jellegű gyógynövényt betenni, és azok közül választani, amiknek mondjuk az érési ideje, mondjuk pont a potenciálja olyan magas lenne, de hogy egy ilyen altató hatás, mondjuk az Orbán-szű az például ilyenkor egy nagyon-nagyon jó választás lehet. És ezt ugye a herbalisták egyébként abszolút ösztönösen és jól tudják. Illetve akkor azt mondjuk, hogy nem fogyasztunk mondjuk olyan gyümölcsöket, amik mondjuk a vízháztartás zavarához mondjuk még a bonyolult cukortartalmuk alapján még jobban hozzájárulnak, mert mindenki látja, hogy telihold idején lelassul igazából a nyirokáramlás, és egy kicsit püffettebb lesz a víz, tehát kicsit több vizet fog visszatartani. Hát nagyobb lesz a nyirokáramlás. Igen, tehát úgy gyorsabb lesz, de hogy mégis azt fogod érezni, egyébként mindenki ezt így nőként jobban érzi, hogy olyan, mintha egy picit nehezebb lennél. Tehát, de ebben benne van az is, hogy ez egy oxidatív stressz, hogy nem alszik, tehát hogy nyilván több időt is tölt ébren, tehát máshogy kell a szervezetnek gazdálkodnia. Ugye a kérdés az, hogy fekszik vagy mozog-e, mert attól mondjuk nem tudunk eltekinteni, de ilyenkor akkor meg kell választani, hogy mondjuk nem biztos, hogy jó stratégia, nagyon tömény és olyan ételeket, vagy komplex ételeket mondjuk fogyasztani, aminek a bontása nagyon még energiaigényesebb lenne, tehát nem terhelném le mondjuk még jobban ezt a
szervezetet. Ugye az is egy érdekes kérdés, hogy ez az új hold, amit beszéltünk, hogy nagyon sok nőnek most az a baja például, hogy nem lehet otthon, amikor menstruál, és ez a változókorban még jobban fokozódik. Mivel, hogy el kell mennie, de ösztönösen valóban érzi, hogy neki, ha egy napot otthon lehetne, kicsit behúzódhatna, akkor nem veszne össze mindenkivel, nem lenne világégés, és nem lennének ilyen nagy fájdalmak, mert ez minden az, tehát olyankor az emberben először van egy ilyen óriási feszültség, egy csúcsra járatás, és utána meg tök jó lenne így összehúzni egy ilyen kis magállapotba magát, és hagyja mindenki békén, ne beszéljen vele. Vannak olyan országok, ahol ezt meg is figyelték, például Skandináviában, hogy hagyják, hogy a nők mondjuk olyan egészségbiztosítási megoldásokkal dolgoztak, hogy a változókor idején mondjuk egy fél év vagy egy évig kifinanszíroznak mondjuk maguknak egy nagyobb szabadságot vagy szabadidőt, és akkor megfigyelték, hogy 1-2 hónap alatt simán átmennek a változókoron mindenféle nagyobb probléma nélkül, mert semmit, sétál, elmegy kirándulni, mozog, tehát pihen. Tehát relaxál, és hagyja, hogy a hormonrendszere beállítsa magát. Most valahogy így kell elképzelni, hogy a holdfázis, új hold, első negyed, teli hold, és ugye az utolsó negyed hatásait is így kéne lekövetnünk. Tehát veszünk egy holdnaptárt, elkezdjük figyelni, és azt is, hogy a szervezetünkben, a saját szervezetünkben, tehát mindenki a sajátjában, milyen változásokat figyel meg. Hogy mikor alszik jobban, mikor idegesebb, mert ugye nagyon érdekes összefüggések azok, amik a pszichés betegségekkel kapcsolatosak, mert Ádám abba is ugye beleásta magát, hogy Jung, Freud, tehát mindenki megfigyelte, hogy például a különböző skizofrén, bipoláris zavarok, tehát ezek a személyiség zavarok, azok fokozódnak például mondjuk a telehold hatására. Tehát sokkal rosszabb állapotban vannak olyankor a betegek, mert az alvás megvonás az ő gyenge idegrendszerükre még fokozottabban hat. De igaz, ez egy epilepsziás betegre is adott esetben, mert ott is az alvás megvonással figyelik meg, hogy a rohamok száma mondjuk növekedést mutat egy gyógyszerbeállítás kapcsán. Tehát ezt így elkezdheti mindenki szépen megfigyelni, és ehhez tényleg csak egy naptár kell, ahol lehet látni a fázisokat, és oda érdemes beírni azt is, hogy a testsúly mondjuk hogyan változik egy adott cikluson belül, mert ezt mindenki magának szépen le tudja kottázni, és hogy hol volt mondjuk nagyobb például a stressz növekedés miatt a édesség iránti igény, hol volt mondjuk az, hogy még többet kellett innom, mindig szomjúságérzetem volt, pedig egyébként elméletileg nem csináltam mást, hol volt az, hogy hajnal 4-kor már fölébredtem, de mondjuk 1-kor még nem tudtam aludni, hogy ez egyébként még éven belül is változik, mert például megfigyelték, hogy a téli teleholdak nagyon-nagyon erősen a negatív, tehát ilyen érszűkítő hatás miatt mondjuk még fájdalmasabb menstruációkat okoznak például, tehát erre is volt egy-két ilyen megfigyelés. Ez a nap és a föld távolságával van összefüggésben. Igen. Tehát az a telihold, ami január elején van, ugye ez a kínai új év, ez a lumnisoláris rendszer szerint, tehát a nap és a hold működése szerint számolják az időt, és onnan indítják, mert akkor van a legközelebb a Föld a naphoz. És akkor a gravitációs ereje műszerekkel nehezen kimutatható, de egyébként ilyen nagyon egyszerű kutatási eredményeket, honnan tudjuk azt, hogy ilyenkor nagyobb általában a nők menstruációs problémája, onnan, hogy az informatikai eszközökön dupla annyi keresés van ilyenkor a menstruációs fájdalmakra, mint bármikor máskor az évben. Tehát, hogy pontosan lehet tudni, mert az emberek ebben foglalkoznak. Ha foglalkoznak vele, akkor ez egy éppen aktuális kérdés. Ha aktuális kérdés, akkor ez megvan, ez létezik. Most az, hogy a gépeink milyen módon érzékelik ezeket, vagy mennyire nem érzékelik, ezt most én elhanyagolnám abban az esetben, hogyha az emberek jelentős része ilyenkor erősebbnek érzi ezeket a kérdéseket is, ahogy egyébként mindenfajta netkeringést serkent a holdfázis és a teli hold idején létrejövő állapot. Ez azért jelentős, mert ilyenkor, és ez kimérhetően 3-4 higanymilliméterrel magasabb mindenkinek mind a két vérnyomás értéke. Föl kéne technikailag jegyezni. Hát nem nagy. Tehát erre azt mondjuk, hogy ez nem érdekes, csak azért olyan szempontból igaz, hogy 127 vagy 131. Ott már az orvos egy kicsit fölvonja a szemöldökét a 131-nél, de egyébként neki 127 normális esetben. És ilyen hormonszintek is, ezeket megcsinálták a vizsgálatokat gyerekekkel, felnőttekkel, mindenféle korosztállyal, sok-sok emberrel, és a melatonin szint az a duplája a nyugalmi fázisban, tehát a negyedeknél,
és a teliholdnál egész konkrétan fele annyi, mint mondjuk az új hold idején. Tulajdonképpen saját kísérletet is tudunk végezni, ha mindig mindent jegyzetelünk, és levonhatjuk a következtetéseket. Ezért vannak ezek a régi bölcsességek, tehát a tradíciókat, azokat most ne hagyjuk ki. Tehát nem véletlen, hogy a húsvétot meg mindent a nem tudom hanyadik holdtölte utáni első teliholdra fogják hozni, mert hogy a karácsony utáni, vagy vízkereszt utáni akár hanyadik telihold. Igen, meg az egyéni megfigyelés az azért fontos, mert igazából minden ember egy önálló entitás, tehát hogy van egy saját, egy olyan bonyolult, komplex, átlényegítő lény, hogy mindenkinek megvannak nyilván az öröklött, meg a genetikus, meg a hozott, meg a szerzett, meg, tehát hogy ezért nagyon fontos, hogy tényleg egyszer elkezdje végre saját magát megfigyelni. Mert addig nem tudja a környezetbe, amit Ádám most elmondott, visszahelyezni magát, és azzal egy harmonikus kapcsolatot kialakítani, hogyha ő nem figyelte meg ezeket a hatásokat. Ugye sokat rontott ezen a megfigyelésen, azt is Ádámmal beszéltük a kutatások alapján, hogy most már a modern világítás technikai eszközök, azok nagyon megváltoztatják a szokásainkat. Tehát, hogy mivel bármeddig lehet világos egy lakásban, ezért megváltozik az, hogy mennyi ideig vagyunk ébren, és hogy mennyire tudjuk ezeket a jelenségeket egyáltalán mondjuk megfigyelni. De akkor ide csapok az asztal közepére, mert a modern világítás mellett a telihold hatásakor átlagosan 30 és 90 perccel később megyünk aludni, és 30%-ot romlik az alvás minőségünk. Mérhetően ez az úgynevezett REM és az alacsony hullámú, tehát a delta agyhullámokkal jellemezhető két állapot, mind a kettő romlik. Tehát romlik a regeneráció, és romlik az emlékek és az érzelmi töltetek konszolidációja. És ez azért van feltételezhetőleg, mert ilyenkor mérhetően csökken a melatonin szint, és mérhetően magasabb egy picit a vérnyomás. És az, hogy egy picit magasabb a vérnyomás, erre pont emőkével azért, hogy egy kicsit érzékeltessük. Az emberi szív az jelentős mennyiség, percenként 5 liter vért pumpál. Szorozzuk föl egy nap mennyit vért pumpál, és akkor ez kiderül, hogy 7,3 köbméter vér az, amit nyugalmi helyzetben fölemel a szív, és a nyomás, amit biztosítania kell, az egy ilyen 1,5 méter magasságban van. Tehát naponta a szíved fölemel 7 tonnát 1,5 méterre. Apró, pici kis lépésekkel. Csak amikor ez a plusz 3-4 higany milliméterről beszélünk, az a plusz 3-4 higany milliméter az közel 20 centi magasságot jelent. Tehát nem mindegy, hogy nekem 20 centivel följebb kell 7 tonnát emelnem. És akkor persze értjük, hogy a szervezet egy kicsit jobban igénybe van véve. Egyébként, hogyha valaki hajlamos a magas vérnyomásra, lehet, hogy neki ennél nagyobb lesz a kilengés a hold állása alapján? Ezt most nem tudom, erre nem tudok ilyen tudományos választ adni. De hát nem, nyilvánvalóan ő követni fogja, úgy mindenki követi ezen a Föld nevű bolygón a természeti törvények alól, azok a tudósok sincsenek kivéve, akik a cáfolatot próbálják igazolni. Meg azok se, akiknek alacsony a vérnyomásuk, meg azok se, akiknek magasabb lenne, persze. Bocsánat. Igen? Annyit akartam erre reagálni, hogy Szepes Mária néni mondta erre mindig, hogy a bolygók azok hajlamosítanak. Tehát, hogy az nem tud azt mondani, hogy kizárod. De mert minden más ahhoz képest kisebb hatás fog keletkeztetni. Meg hát meg kellett nézni olyan dolgokat, hogy persze az évszakoknak nagyobb hatása van a szervezetükre, mert hogy kint meleg van, télen hideg van, tehát hogy nyilvánvalóan a nappalok hossza hosszabb, a hold kevesebbet, tehát mondjuk nyáron máshogy érezzük a hold hatását, mert hogy télen a teli hold az sokkal hosszabb ideig ad világítást nekünk technikailag, mint a nyáron. Ilyenkor néhány órára van csak sötét, és abban néhány órán keresztül látjuk csak a telihold megnyilvánulását. És ez is egy érdekes dolog, hogy polarizált fénye van, tehát a napnak olyan fénye van, ami belép a légkörbe, és össze-vissza szóródik a légkör részecskéin. Ugye ez rendben van. De amikor a napfénye rávetül a holdra, és a hold veri azt vissza a Föld felé, tehát az már egyszer polarizált, és utána a következő polarizáció, a Földnek az elektromágneses tere, az szépen sorba állítja a fénysugarakat. Tehát tökéletesen párhuzamos, de a Föld elektromágneses terével nek a mintázatára polarizált fényt kapunk. És ezt onnan találták ki a kutatók, hogy nézegették, hogy a ganajtúró vajon miért talál a helyére teliholdkor, és miért nem talál a helyére újholdkor.
vagy a hangyák, azok miért mennek össze-vissza és tévednek el újholdkor, és nem arról van szó, hogy a fény mennyisége, mert amikor polarizált fénnyel ezt megváltoztatják, tehát másmilyen polarizált fényt adnak neki, akkor ők a másik irányba mennek. Tehát a fény polarizáltsága, magyarul a fénysugarak egymással párhuzamosságának az iránya. Merre mennek ezek a párhuzamosak? Ezeknek az iránya az, ami lényeges tájékozódás az állatvilágban. Most az jutott eszembe, ha már állatvilág, hogy szoktuk mondani, hogy a kutya ugatja a holdat, nem azért ugatja, mert lát egy nagy kerek valamit, hanem azért, mert érzi az energiát. Várhatóan. Mert tényleg ugatja. Én szerintem benne is igen kivált olyan emóciókat, hogy világos van éjszaka, például. Meglepő lehet neki az is, hogy amikor ő aludna, akkor sokkal nyugtalanabb például. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ők ugyanúgy be vannak erre állítva. De például, amit mondott az Ádám, hogy a bogarak vonulását nem csak a tudomány figyelte meg, hogy Egyiptomban a skarabeusz azért egy szent állat, mert azon túl, hogy olyan, mintha a Földet göngyölgetné maga előtt, a Föld nevű kicsi bolygót. Tehát, hogy annak is a szimbóluma pont arra utalva, amit Ádám mondott, tehát azért egy ilyen sarokpontja annak a kultúrának. Visszatérve arra, hogyha megváltozik a stressztűrő képességünk a holdfázisok hatására, akkor meg fog változni a hormonrendszer és az inzulin és a cukor háztartás is. Tehát azt is megfigyelték, hogy ilyenkor a leptin és a grelin hormonok is megváltoznak. Tehát más lesz az emberi szervezetben a jó lakottságérzet, kevésbé fogja tudni szabályozni magát, mert ugye több mondjuk ki, újholdkor jól lakunk, hamarabb érezzük a jól lakottságot, teli holdkor pedig éhesebbek vagyunk. Tehát újholdkor érdemes fogyakurázni. Tudom, ti szerintetek fogyakurát hagyjuk. De ez jó kérdés, de a fogyóholdkor könnyebb, igen, tehát az újhold fogyóhold időszakában, mert a fogyóholdkor több vizet is tud elengedni a szervezetet, jobban lehet méregteleníteni. Nem ragaszkodik úgy a magas vércukorszinthez, mint újholdkor, mint teli holdkor. Igen. Állandóan keverem, és akkor mindenki... Nem, tehát az a lényeg, hogy újhold és fogyóhold az időszak, amikor könnyebben lehetne megszabadulni a különböző méreganyagoktól, és transformálni. Egyébként a menstruáció is azért esett egyébként a sötét holdra, mert az is egy ilyen méregtelenítő funkciója bizonyos szempontból a vér megújulásának egyfajta lehetősége. Tehát, hogy újraindul az emberi élet képzésének a lehetősége. És hát igen, a beépítés az jobb egyébként a növő hold szakában, tehát hogy azt szeretnénk, hogy valami vitamin, ásványi anyag jól betaláljon, azt célszerű lenne mondjuk akkor elkezdeni szedni. Ezért vannak azok a mágikus tézisek is, hogy milyen mondjuk egy bőségszertartást, hogy én valamiből nagyon sokat szeretnék, azt inkább a növő hold vagy a telehold idejére lehetne tenni, hogyha mondjuk így több pénzt szeretnék, akkor lencse mágiát tartunk, meg hát vannak ilyen a magyar kultúrkörbe is ismert dolgok. Amit babonának hívnak. De mégis sok civilizációban, abszolút tudománytalan, de mégis sok, igen. Tehát sok tradíció használja egyébként a magyar tradíció. Az ásványokkal és a kristályokkal is van ilyen, hogy egyszer kérdeztem ezen a szakterületen dolgozót, hogy mitől marad meg a fényem, mert azért ők tudnak mattulni és kopni, és akkor mondta, hogy hát hideg vízbe folyatni, és utána kitenni a teli holdra, meg egy éjszakára, és hogy attól fényesebb lesz, és Isten látja lelkem, kipróbáltam, tényleg fényesedett. Kinevethetsz, Ádám, de most komoly. Jaj, nem, egyáltalán eszembe sincs, csak hogy van egy csomó olyan kézzelfogható dolog, ami abszolút így van. Most azért érdekes nekem ez a beszélgetés, mert többnyire olyasmiről szoktunk beszélgetni, amire aztán rákérdezhetünk arra, hogy lehet ezt megelőzni, vagy hogy lehet ezt elkerülni, mit tud tenni maga az ember. Én érzem, hogy ez esetben olyan sok mindent nem, mert ez a dolgok vannak. Tudunk? De hát ez a lényeg. Hogy tudunk megszabadulni ekkor a hatástól? Nem szabadulunk meg tőle. Tehát, hogy az természettörvények nem tudunk szabadulni, harmonizálódunk vele. Tehát amikor eltávolodunk a természeti dolgoktól, akkor az a eltávolodás az betegség tüneteket fog okozni. És hogyha én szuper kiemelkedő csúcs teljesítményt akarok nyújtani, akkor ezt lehetőség szerint nem az éppen fogyóhold környékén próbálom csinálni, mert akkor
teljesen. Tehát most képzeljük el azt, hogy a vér cukorkoncentráció, a vérnyomás, a hozzátartozó, a folyadékterek áramlása, ez mind-mind telihold idejénre növekszik föl. 2 hét alatt nő föl ezt a pár higanymillimétert, meg ez a pár mikrogramnyi, vagy nemzetközi egységnyi, akármilyen, tehát hogy alig mérhető az értéke, de amikor ez elkezd fogyni, úgy, hogy közben rosszul aludtam, és rosszul regenerálódtam, mert ez is mérhető volt. Tehát, hogy nyilvánvalóan a nagy vizsgákat, a nagy sporttevékenységeket, azokat ne telihold után rakjuk. A másik, azoknak a hallgatóknak, akik szoktak minket ilyen pontosításra kötelezni. Tehát az, amikor arról beszélünk, hogy újhold, telihold, meg negyedek. Ezek 3-5 napos időszakok, amikor túlnyomó része a holdnak meg van világítva, ezeket a teliholdas időszaknak hívjuk, amikor meg kicsi sarló van csak belőle, akár D, akár C betű formáló, tehát vagy dagad, vagy csökken, akkor az is egy 3-5 napos periódus, és 3-5 napos periódus az is, amikor a hold a föld mellett áll, és ugye ilyen félholdakat látunk, és ezeket a periódusokat azért nem túl bonyolult összehangolni a tevékenységeinkkel. Régen a tradíciók erre külön szabályokat hoztak, hogy mit nem szabad csinálni újholdkor, mit nem szabad csinálni teliholdkor. De vannak olyan dolgok, amiket egyszerűen nem értettem, hogy miért nem sikerül nekem például szemezni. Hát azért, mert nem figyeltem meg a holdfázisokat. Szemzésnél például teliholdkor szemzel, akkor olyan nagy a növény... Mit szemzel? Mondjuk egy gyümölcsfát, vagy oltasz, vagy szemzel. Tehát vagy egy gyümölcsfát próbálsz egy vadalanyra, egy kedvenc sárgahúsú, vagy zöldhúsú őszi barackot próbálsz egy szilva alanyra, vagy egy mirabolán alanyra, amit egyébként fosókának hívnak. Szemezni, és az történik, hogy van egy úgynevezett holdégés elnevezésű jelenség, amit a nagyapáink tudtak. Azt is azért tudták, mert hogy azt figyelték meg, hogy a teliholdkor a szemzésnél egy sérülést okozol, ami megváltoztatja a nedvkeringést. És olyan mennyiségű nedv kerül bele abba az új szembe, meg az alatta lévő szemekbe, hogy az alatta lévő vadhajtások elindulnak, és az, amit te beleraktál, az olyan, mintha megégett volna. Megfeketedik és levehető. Tehát a fogyó hold idején kell a csinálni, vagy új holdkor. Azért, hogy szépen utána, ahogy beindul a keringés, szépen folyamatosan lássa el a sérülésbe rakott új szemeket vagy oltványokat. És a holdnak ez a változása, ez egyébként nappal is történik, tehát ez nem jelenti azt, hogy az agrármérnök kint van a kis szemzőjével éjszaka. Nem éjszaka szemzel, mert a holdfázis nyilván, igen, köszönöm a pontosítást az okostojás találkozó nézőinek. Csak ezt úgy megnéztem volna egyébként. Fejlámpával. De tudod, hogy minden tisztába tegyünk, ne lehessen belénk kötni. Vannak köszönöm. Olyan fázisok, amit direkt éjszaka kell csinálni egyébként Például az alvás. Én erre esküszöm. Olyan jó, annyira érdemes olyankor. Én nem tudom, mert például egyszer vettem egy aranyos borásszal a jégbor készítése kapcsán, és ott kimondottan fontos az, hogy sötétben kezded el leszedni ezeket a fagyott szemeket. Mert akkor a leghidegebb. Mert akkor a leghidegebb. Tehát ott az például nem annyira lehet például világosban csinálni. Tehát tiszta időben. Igen, tiszta időben nagyon minél hidegebb van, annál jobb, és lehetőleg, amikor még nem jött fel a nap. Tehát mondjuk az egy olyan hát azért, mert akkor át vannak fagyva a szemek, akkor van a leghidegebb. A jégbor akkor... maga egy ilyen spirituális történet számomra, és az eredménye is az. Hát az csodálatos, csak azért mondtam, hogy ahhoz is kell egyfajta hozzáértés, hogy a nap melyik szakában, és hogy miért ez az analógia, de egyébként Ásaikat kérdezted, ez nem kószamende mondta, hogyha kiteszed a napra, és feltöltődik, és egyébként mondjuk a holdnál mondjuk tudod tisztítani, és ha lemostod, akkor ez azért is fontos, mert fertőtleníted őket. Ugye ezek a féldrága kövek különböző funkciókat, különböző energiákat tudnak benned növeszteni, vagy éppen visszafogni, attól függ, hogy mit szeretnénk tőle elvárni, de fölveszik egyébként a körülötted levő rezgést is, tehát ahogy jössz-mész a világba, és ezért ezeket nem árt megtisztítani. Én mindenképpen azt mondanám, hogy vannak olyan ásványok, amiket egyértelműen nem jó magadon hagyni éjszaka például. Tehát az a legjobb, hogyha mondjuk mindegyiket leveszed, és inkább kiteszed őket a saját természetes környezetükbe. Van egyébként egy olyan megfigyelés, hogy ha valakinek mondjuk ezeket a női ciklusait akarjuk, akkor vannak ilyen emblematikus kövek, mint például a holdkő, ami kimondottan segíti ezt a munkát. Hogyha valakinek egy kicsit kevés mondjuk
spiritus van benne, tehát mondjuk van egy alulműködő pajzsmirigy, akkor nagyon jó például egy napkövet kiválasztani, hogy ezt a égi yang, ezt a melegítő szisztémát tudjuk hozni. Ha valakinek mondjuk túlműködése van, akkor olyan követ választunk, ami lassítani fog például. Tehát mindenképpen egy ilyen megnyugtatás irányába visszük. Célszerű ezt egy olyan emberre bízni, aki ért a ásványokhoz, és ez is nagyon fontos, hogy ne hordjunk egyszerre sokfélét, meg ne próbáljuk meg önmagunktól kitalálni, hogy beletesszük a vízbe, meg mondjuk kioldjuk, meg feloldjuk, mert ez vannak olyan ásványok, ahol kimondtan tilos is. Tehát, hogy ezeket úgy jó, hogy mondjuk elmegyünk, tanácsot kérünk, viseljük. Egyébként, ha elszakad egy karkötő, vagy leesik, akkor az egészen biztos, hogy már nem menthető azzal, hogy olyankor vissza kell, én úgy tanultam a tradíció szerint, hogy vissza kell adni őt a földanyának, tehát el kell ásni, akár egy parkba, hogyha nincsen kertünk, de hogy vissza kell helyezni őt a földanya méhébe, mert hogy ugye onnan képződött, és onnan szerzett örömet. Még az ásványokról annyit, hogy nagyon sokat hamisítanak, ilyen epoxid gyantából, aminek semmilyen hatása nincs, tehát neki nem lesz. Tehát ezért érdemes egy olyan helyen megvenni őket, ahol tényleg értenek hozzá, és ahol egyébként személyre szabottan a különböző problémákhoz próbálják meg hozzáigazítani. Én meg eddig azt hittem, hogy csak, hogy elkopott a damír. Nem. Nem. Nem, ez teljesen úgy működik, hogyha telítődik egy energiával, akkor onnantól kezdve jobb is, hogyha már nem hordod. Egyébként ez a holdfázisoknál, mondjuk egy sötét holdnál adott esetben azokat is lehet még mélyíteni. Vannak olyan kövek, mint például a hematit, ami mint vérkő, tehát hogy segítheti a menstruációt önmagába. Tehát, hogy ennek van oka, hogy akkor miért mondjuk egy fekete követ választunk ki, vagy egy obszidiánt, és mondjuk miért nem egy fehéret, mert nem odavaló. Tehát, de ezért én azt gondolom, hogy az ásványok ugye a legrégebbi, tehát az antropozófusok sokat foglalkoztak ezzel, tehát ők a legrégebben jelenlevők, akik minden ilyen ősi rezgésben jelen voltak. Ezért tudnak az emberi szervezetre nagyon jó hatással lenni egyébként, amikor ki akarunk valamit mondjuk a lelkünkben is egyenlíteni. Ezért lehet egyébként ilyen spirituális szertartásokhoz is felhasználni. Nos, hát a holddal kapcsolatban pedig akkor figyeljünk oda, és érdemes alkalmazkodni a hold állásaihoz, mert hogy ez a megelőzés. Ha összefoglaltam így röviden, mert hogy elfogyott az adásidőnk, én nagyon köszönöm nektek, hogy foglalkozhattunk ezzel a témával is, és hát, ahogy Ádám is említette, a későbbiekben várhatóan majd a fronthatásokról is lesz szó, én azzal is szkeptikus voltam, még egyszer csak meg nem éreztem, de lehet, hogy már a kor hozta. Na majd ez is kiderül egy későbbi műsorban. Nagyon szépen köszönöm ma is a beszélgetést dr. Hauber Emőkének és Bódai Ádámnak. Önöknek is köszönjük, hogy velünk voltak. Elköszönöm a műsorvezető Sasvári Csilla. Viszonthallásra, viszontlátásra. Vörösmarty Rádió. A város hangja. Már látható is.